A gyönyörű őszi időjárást kihasználva, csapattársammal és barátommal, Sipos Gáborra érkeztünk a vízpartra, egy izgalmas, hidegvízi féderhorgászat reményében. Tartsanak velünk, és sok hasznos praktika mellett első kézből ismerkedhetnek meg a Kék Fúzió termékcsalád innovációival. Sipi, ha jól emlékszem, legutóbb egy fantasztikus nyári horgászat után abban maradtunk, hogy egy számomra kedves vízterületen folytatjuk közös kalandjainkat. Nos, ígéret szép szó, de ha betartják, akkor még szebb, úgyhogy üdvözöllek az Izsáki Horgász és Pihenőparkban. Tomi, először is köszönöm szépen a meghívást. Úgy tűnik, hogy valóban nagyon szép őszi időnk lesz. Szívesen töltöm a napjaimat ilyenkor is vízparton, főleg azt ilyen impozáns környezetbe tehetem. De Tomi, miért pont ennek a tónak a partján húzzuk befelé a kocsinkat? Miért ezt a vízterületet választottad? Ez a horgászkomplexum több különböző adottságokkal és halfaunával rendelkező tóból áll, melyek közt mindenkinek rendelkezésére áll a számára legmegfelelőbb. Én most az úgynevezett nagy tavat választottam magunknak. Ez a tó egyébként régi kedves ismerősöm, annó sok szép élményt és tapasztalatot sikerült itt szereznem, viszont jó néhány éve nem jártam már itt. Ezért úgy gondoltam, mindkettőnk számára remek lehetőséget kínálhat a felfedezése, és akár néhány szebb pontot is horogra keríthetünk. Szimpatikus a terved, a megvalósítás pedig rajtunk múlik. Ahogy elnézem, van azért hely bőven a tavon. Miért pont ezen a szakaszon fogunk horgászni? Ennek a legfőbb oka, hogy a nagy tó kiszélesedő része némileg mélyebb vízoszloppal rendelkezik, mint a többi. A hidegvízi horgászatok során ez kulcsfontosságú lehet, mivel a mélyebb víz mindig lassabban hűl, a halak pedig jellemzően ezeket a szakaszokat keresik. Logikusan hangzik. Igen, hát a vízmélység itt 2-2,5 méter körül mozog, a mederben számottevő akadó nincsen, és az ajzat is ilyen mérsékelten, kemény, agyagos jellegű. Szerintem ideális lesz a féderes pecánkhoz. Biztos az lesz, álljunk is neki a felszerelések összeállításának, aztán induljon a peca. Úgy legyen. A horgászállások elkészültek, már csak az etetőanyagok gyors bekeverése maradt. Ami látom, nagyon dolgozol, besegítek. Szeszi. A nehezét vállalom, bekeverem a igazán időigényes folyamat. Micrometod feed pelletet. Oké, Tomi, a részemről végeztem. Ez gyors volt. Ilyenkor ősszel igazán fontos, hogy az etetőanyagnak megfelelően homogén állaga legyen. Ennek érdekében egyszer le fogom rostálni a keveréket. Természetesen ezek a nagyobb szemcsék, amik a rostán fennmaradtak, visszakerülnek a keverékbe. Miután megfelelő állagot elérte, egyszerűen visszaöntöm hozzájuk. Összekevertem. És íme elkészült a tökéletes állagú keverék.
390-es boton egy pelletféderrel kombinált végszelék van, amellyel mindketten megpróbálunk azonos helyre dobálni, ott mint egy kisebb etetést kialakítani, addig a 360-as rövidebb bottal egy Haldorado flatfeeder mini kosárral keresőpecát végzünk, dobálunk mindenfelé, valahol csak találunk halat. Tomi, nagyon sok szemre való újdonságot látok itt az asztalon. Míg az első halak megérkeznek, mutassuk be ezeket a nézőknek. Nyilván én jól tudom, hogy melyek ezek, de biztosra veszem, hogy sok horgász kíváncsi az új kékfúzió termékcsaládra. Mit lehet tudni róluk? Nem titok, hogy a debütáló termékként 2016-ban forgalomba hozott oldódó fluo levegőpellet mellett évek óta dolgoztunk egy komplett termékrendszer megalkotásán is, amely teljesen lefedi majd a modern nagypontyhorgászat minden igényét. Ezt a csalit már a megjelenése előtt nagyon nagy érdeklődés fogadta, nagyon sokan szavaztak neki, és szavaznak bizalmat mind a mai napig, és számunkra a legnagyobb öröm, hogy ez a bizalom nem volt hiába való, hiszen sokan fognak vele csodálatos halakat, sőt, sokan új egyéni rekordjaikat köszönhetik neki. Ez a legtisztább, legerősebb motivációt jelenti számunkra, mert időről időre arra késztet, hogy még jobb, még hatékonyabb, még könnyebben használható termékeket adjunk a horgászok kezébe. A kékfúziót már a kezdetekkor 4 évszakos csaliként apostrofáltuk, mely épp olyan hatékonyan működik a nyári, illetve átmeneti időszakokban, mint a téli vizeken. Nos, a fejlesztési periódus véget ért, ennek köszönhetően az oldódó fluo levegőpellet mellett újabb különleges csalik, valamint fogós etetőanyag, illetve aromaprogramok nyújtanak segítséget a horgászoknak. Hű, de finom kapás volt. Megvan, Tomi? Meg! Mindjárt Tomi keresztbe úszott az én botom alatt, zsinórom alatt, de hát alatta van, úgyhogy nem lesz probléma. Én is úgy érzem, hogy el tudom vezetni. Ez jó halnak tűnik, nem? Igen, a hideg vízbe egészen lassan mozog, de jó súly van a zsinóron. Azért egy ilyen finom pálcával, ilyen téli időben is élvezetes a horgászat. Tomi, nekem is kapásom van, képzeld? Azt. Úgy néz ki, megérkeztek a halak. Megvan, bár ez nem lesz olyan nagy, mint a tiéd, legalábbis nem tűnik olyan jó halnak. Ilyenkor minden halat meg kell becsülni. Szerintem nekem csak egy kárász van a horgon, úgyhogy jövök és megmerítem neked. Köszi. Legalább egy hal legyen kint. Ez egy igazán szép tőponynak tűnik. Az bizony. Hú, és meg is van. Megvan. Szép volt, Tomi, gratulálok. Köszönöm. Hú, jó súlyban van. Ez tényleg szép ponty. Itt a szája szélében jól látszódik, hogy milyen csalinak nem tudott ellenállni. Hát ez a jó öreg oldódó lebegő fluo pellet. Ráadásul a csali mellett ez pont az a kosár volt, amit extrára másítottam még egy jó 1,5 órával ezelőtt. Hát úgy néz ki, hogy ez az intenzív aroma megtette a hatását a hideg vízben. A halat. Igen, vonok eltávolítva. Nem hiába. Jól emlékeztem, hogy ilyen gyönyörű halak élnek Izsákon. Nagyon-nagyon örülök ennek a szép őszi pontynak. Megérte rá várni. Köszönöm, hogy megtiszteltél, barátom. Vigyázz magadra a télen. Gratulálok, Tomi, a szép pontyhoz. Az én kárászom közben lelépett. De se baj, újra csalizok, aztán új reményekkel bedobok. Ennek a késő őszi időnek az eszélyességét jól érzékelteti, hogy amikor nemrég megérkeztünk, még szép napsütéses idő volt, most viszont már elég erősen közelednek ezek a borús felhők. Hát Sipi, lehet, hogy ezt a horgászatot se ússzuk meg eső nélkül. Lehet, úgy járunk mindjárt, melyen. Előfordulhat. A
Fluo Energy tetőanyagok személyes kedvenceim, hiszen egész évben számos szép hal megfogással segítenek hozzá. Látom, hogy immár kék fúzió ízesítésben is elérhető lesz. Tomi, mit kell tudni erről? Mitől más ez, mint a család eddig elérhető tagjai? A kék fúzió tetőanyag merőben eltér a többi Fluo Energy keveréktől, hiszen a színe igazán látványos, figyelemfelkeltő, de mégsem egy kirívó, hivalkodó árnyalat. Ez az etetőanyag tulajdonképpen tökéletes kombinációja egy modern, extravagáns keveréknek, ugyanakkor teljesen alkalmas az óvatos öreg pontyok megfogására is. A hallisztet teljesen nélkülöztük belőle, ezáltal egy nagy energiatartalmú szénhidrátós etetőanyag született. Teljesen homogén az állaga, így az oldódása is egyenletes, viszont tartalmaz néhány nagyobb, fluósárga szemcsét is, amik garantáltan nem kerülik el természetesebb halak figyelmét sem. A kék fúzió etetőanyag ideális választás hidegvízi horgászatokhoz, de abszolút ajánlom nagynyomású állóvizeken, illetve akár nagy kiterjedésű természetes, valamint egyesületi tavakon való horgászathoz is. Ha. Most dobtam be 5 perce. Nem semmi kapásod volt. Tomi, azért ezt hogy elvitte? És ahogy látom, elég szépen bele is állt a botod a Ez beleállt derekasan. Rá kell az itt csak a fékre. Egész beugrott ide a tó sarkába. Lehet, hogy ott sejt talán valamilyen akadót. Mondjuk nem tudok róla, hogy lenne. Ez aztán szépen húz. Nem merek ráfogni a dobra, hogy elmenjen vagy kiakadjon. Majd csak. Aha. Elkezdett közelíteni. Úgy tűnik, hogy fárad azért ő is. Ez nem kis hal lesz. Szépen dolgozik ez a 360-as kis médium heavy pálca. Az ilyen méretű tavakra pont ideális. Azt hittem, hogy már elfáradt, de nem. Van még tartalék. Nem merek jobban ráhúzni a fékre, mert meg kell becsülni minden halat. Hiszen azért a víz már hűl. Ki tudja, mikor lesz legközelebb élményünk. Csipi, hozom neked közben a merítőt. Úgy látom, hogy kelleni fog. Igen, mindjárt felhúzom. Természetesen Tamás botjait kivetettem, de az enyém azért benn maradt a másik. Hát, ha elhúzza addig valami. De sajnos nem, de legalább bújba van. Hű, ez még lehet, hogy nagyobb lesz, mint az enyém. A szentségét, ez igen szép hal. Azt a mindenit. Próbáld meg megszűrni. Ez már a Ez már benne van. Ez már a miénk. Az, de szép hal. Köszönöm szépen. Parádés. Ez nagyon szép ponty. Gondoltad volna, hogy november derekán még fogunk ilyet? Hát, megmondom őszintén, csak remélni mertem. És nem volt nagy étvágyú, mert a picike flat feeder kosárból vette fel a csalit. Csak csemegézni akart egy picit. Csipi, és mire kapott ez a gyönyörű ponty? Hibrid metod pellet volt felszúrva a csalitüskére, méghozzá sárga. Na, úgy látszik, most ez a szín kellett neki. Igen, milyen érdekes, hogy nagyon hosszú bajuszszála van. Igen. Érdemes megnézni azért a túlsó végét is. Egy ekkora lapát farokkal nem csoda, hogy ilyen erősen küzdött. Még a hideg víz ellenére is. Igen. Gyönyörű, egészséges az uszonya. Igen, feszegette a médium heavy pálcát rendesen. Ezen a meredek parton nem olyan egyszerű visszaengedni a játékost, de azért megpróbálom méltóság teljesen az öreg pontyot elengedni. Hát ez gyors volt. Ez nagyon méltóságos volt. Ez gyors volt, de mint láthatók, kíméletes, úgy, hogy szépen elúszott. A kék fúzió ízesítés természetesen nem maradhatott ki a Micrometod Fit peletek közül sem. A korábban megismert fogós peletek minden pozitív tulajdonságát örökölte az új változat, ennek megfelelően egy nagyon könnyen elkészíthető, szelektív nagyhalas pelletmixet hoztunk létre. Minden szem kék fúzió pellet különleges színével, finom ízével és aromájával csábítja a halakat, amíg ebből a táplálékból találnak a kosár körül, garantáltan nem úsznak arrébb.
A Record Carp Stick Mix a Haldorado Carpaletta 2017-es újdonságai közé tartozik. Eredetileg a boilis horgászatban használatos PVA hálós koncentrált etetési technika adta a termék alapötletét, azonban nagyon hamar felismertük ennek a különleges keveréknek a nagyhalas féder horgászatban rejlő lehetőségeit is. Minden stick mix, így a kék fúzió is kizárólag a legjobb minőségű alapanyagok, prémium összetevők felhasználásával készül. Ebben csak nagyméretű, durva örlésű, süllyedő szemcsék találhatók, melyek a mederfenéken szétterülve a legnagyobb pontyok számára is finom, könnyen megszerezhető, tartalmas táplálékforrást jelentenek. Igazából ezzel a keverékkel bármilyen etetőanyag fogósága tovább növelhető, beltartalma fokozható. Mi is ebből használtunk egy fél zacskót a Fluo Energy kék fúzió etetőanyaghoz. Sipi, ez is megvan. Elhúzta? Bizony. Amíg kellett neked emlegetni az esőt, már érzem is, hogy csepeg. Hát pedig reméltem, hogy nem jön be, amit jósoltam. Sajnos most ezzel kell boldogulnunk. Úgy látom, ha mi együtt megyünk horgászni, abból garantált elázás lesz. Na de kit érdekel, amikor jön a hal, nem? Így van. És nem is tűnik ez se rossznak. Picit elszaladt ide oldalra. Ó, szép ez tükrös. egy szép tükrös, igen. Ilyen lassan mozog már azért a lehűlt vízben. Igen. Aha, na majd talán. Nézd csak, Sipi. Oké. Megvan. De szép, sötét árnyalatú tükörponty. Igen. Szépen akadt neki ez a muggahorog. Igen. Ez a tükrös most a spéci pelletet kívánta meg. Na hát, az még kikönnyítette rendesen ezt a horgot. Szép kis golyóformájú tükörponty, ilyenkor késő ősszel már jellemzően ilyen sötét színük van. Igazán tetszetős. Vissza is engedem gyorsan. Hadd menjen vissza szépen a vízbe. Ott is még benne szépen erő. Most, hogy elment ez a szép ponty, essen néhány szó a folyékony aromákról is. Ahogy említettem, nagy figyelmet fordítottunk egy komplett aromarendszer fejlesztésére is. Nos íme hát itt vannak ezek a folyékony adalékok, tuninganyagok, melyek szerves részét képezik a féderes csalogatóanyagok szekciójának. Ezek közül az egyik igazán különleges aroma a Fluo Flavor kék fúzió. Ahogy az eddig megjelent fluo aromáktól megszokhatták a horgászok, ez is egy nagyon attraktív, élénk színű folyadék, amely kiváló vízoldékonyságának köszönhetően nagy területen áramlik szét az etetőkosár körül, így messzebbről képes magára irányítani a halak figyelmét. Ennek a sűrűbb, töményebb változata a Fluo Essencia, illetve itt van mindjárt mellette egy abszolút 2017-es újdonságunk, a Method Spray, ezek használatát viszont Sipi fogja ismertetni. A Fluo Essencia használata roppant egyszerű, hiszen a pumpás adagnak köszönhetően oda juttatjuk a sűrű aromát, ahová az kell, a kosár közepébe, pont oda, ahol a csalin található. Gyakorlatban ez alig vesz igénybe néhány másodpercet, megtömöm a Method kosár alját egy kis Micro-Method Feed pellettel, készítek egy kis lukat, ahova kerül az aroma, majd erre ráhelyezem a csalit, és végül az egészet lezárom egy nagymarék Micro-Method Feed pellettel vagy etetőanyaggal. Fenékre érés után az etetőanyag, illetve Micro-Method Feed pellet gombóc azonnal oldódni kezd, viszont a csalink az ott marad a gombóc közepében, körbevéve egy aroma felhővel, aroma réteggel, így a hal azt könnyen megtalálja. A versenytitkok 14. részében már részletes bemutatásra került a Method Spray, amely kék fúzió ízesítésben is elérhető lesz. Ennek a rendkívül tömény aromának a használata annyiban tér el a Fluo essenciáitól, hogy míg utóbbit az etető anyagra vagy a Micro-Method Feed pelletre nyomjuk, addig ezt a csalira permetezzük. Ez kis mennyiségben is olyan hatásos, hogy akár egy nagyobb kiterjedésű etetésen is fel tudjuk hívni a csalira a hal figyelmét. Használata roppant egyszerű, és rendkívüli módon fel tudja gyorsítani a horgászat ütemét, ezért versenyeken is ajánlott a használata. Na? De bátortalan kapása volt, de azért megvan. Szép lassan jön kifelé, túl nagy ellenállás nem fejt ki.
Na de minden akciónak örülünk már ilyenkor. Itt van már a part közelbe. Ide is készítettem a merítőt. Egész szép kis kutyó. Az bizony. Nagyon gyorsan elhúzta, hogy még a kék fúzióetető benne van a kosárba, egy része. Igen. A hideg vízbe azért gyorsan megtalálta a finom falatokat. És meg is van. Egy szép kettes forma tőpontja következő halunk. Oldódó lebegő fluopelletből a kisebb méretű volt a csalitüskén. Látszik, hogy az etetőnek egy része még benne van a kosárba. Ilyenkor télen nem baj az, ha kicsit erősebben belegyúrjuk, ugyanis nagy valószínűséggel többet kell várni a kapásra, mint nyáron. Habár ezt most megcáfolt ez a pikkelyes, de nem biztos, hogy baj az, ha van egy kis tartalék a kosárba. Nagyon szép kis tőpony, vissza is engedem gyorsan, hogy menjen. A végére hagytam két igazán különleges aromát, melyek közös tulajdonsága, hogy egyaránt keverhetők etetőanyagba, valamint tökéletesen alkalmasak különböző adalékanyagok aromásítására. Itt van mindjárt a carb szirup, mely egy sűrű, tömény, fajsúlyos nehéz folyadék. Ennek köszönhetően remekül tapad szinte minden felületre, legyen szó akár magvakról, peletekről, bojlikról, ez a garantáltan bevonható. Ennek az íze, aromája kellemesen gyümölcsös és fonyar, aki ebből beleszagol, az legszívesebben egyből bele is kóstolna, ezzel pedig a halak is így vannak. Mellette a CSL Tuning hidegvízi aromacsalád hosszú évek óta a hidegvízi horgászatok egyik nélkülözhetetlen adalékanyaga. Tapasztalataim szerint, amint a víz hőmérséklete 16 Celsius fok alá csökken, ez az alkoholbázisú, különleges összetételű aroma nagyságrendekkel növeli minden pontyos keverék hatékonyságát, illetve hatósugarát. Eredményessége abban rejlik, hogy célzottan a mederfenéken, laposan az etetőkosár körül terjed, és tulajdonképpen ez az a vízmélység, ez az a terület, ahol ilyenkor a halak a táplálékot keresik. Az etetőanyagok és adalékanyagok aromásítása mellett létezik egy harmadik módszer is, mely egyben személyes kedvencem. Ez nem más, mint a komplett, felcsalizott szerelék aromába való beleforgatása. Jól látszódik, hogy a carb szirup aromába helyezve már is rátapad a felületére ez a sűrű, tömény aroma, és nem csak magán az etetőanyagon, hanem még a horogelőkén is látványosan, töményen megmarad, és mindvégig küldi a csábító ingereket a halak számára. A CSL Tuning szintén tökéletesen alkalmas erre a felületi aromásításos módszerre. Ezt is egyszerűen belehelyezem, és bőven megforgatom, ügyelve arra, hogy jusson mindenhová. Akár csak a carb szirup, ez is nagyon szépen bevonja az etetőanyagot, illetve az egész szereléket. Előkér is a csalit egyaránt, ezzel el is készült az extrán aromásított, ideális hidegvízi végszerelék és csalogatóanyag. Be is dobom, és meglátjuk, mit fogok vele. Meg is van. Hát úgy tűnik, nem kellett sokat várni, hogy elhúzza egy hal. Így az elején egészen bátortalan a mozgása, nem vagyok biztos benne, hogy point lesz, de ha igen, akkor nem túl nagy példány. Ó, mégiscsak egy point. Jövök segítek meríteni, Tomi. Bár látom, ezzel elbírnál egyedül is. Vagyunk. Egész szép kis töves. Ő is a spéci pelletet kívánta meg. Szép egészséges példány, a jövő generációja lehet. A hidegvízi horgászatok veszőparipája az, hogy szinte már kora délután el kell sötétedni, hát most is így vagyunk ezzel, azonban hiába kerültek képbe már azok a csalik, amelyeket használtunk, még nem esett szó róluk. Az oldódó fluorlebegő kék fúzió pelletet már nagyon sokan ismerik, hiszen közel egy éve használják eredményesen. Ma is jó pár szép halat köszönhetünk ennek. De van itt másik két csali is, amelyeket a csalitüskékre tűztünk mai nap folyamán. Az egyik a hibrid metód pellet, amely már a versenytitkok 13. részében is képbe került. Az ebben található kék,
és sárga kukorica formájú lebegő csalik, a finom metódhorgászat egyik legsikeresebb csaliai. A másik is egy abszolút újdonság, habár előző filmemben már részletesen megismerkedhettek a nézők a haldorádós péci pellettel. Ez a termékcsalád egy végtelenül egyszerűen használható pellet formájú csaliimitáció, amelynek egyszerűsége abban rejlik, hogy akár ezzel a gyárilag rajta lévő kis szilikonszárral is horogra lehet tenni, habár mi csalitüskére tűztük ma, hiszen kisebb horogont kínáltuk föl, végül is a víz már hideg, ezért megpróbáltunk finomítani. Nos, ennek az új termékcsaládnak az égköve a kék fúzió. Biztos vagyok benne, hogy az imént bemutatott csalik nagyon sok fédelbotos pontyhorgász számára fognak örömet okozni a jövőben. Nekünk az okozna örömet, ha nem esne, de hát megint elkezdett cseperegni az eső, Tomi pedig megint halat fáraszt. Hát Csipi, tényleg nem jött be ez a esőmentes horgászat. Úgy néz ki, egyre jobban esik, viszont ez a hal sem tűnik rossznak. Elég szépeket pumpál. Megkockáztatom, hogy újra egy szebb pontyakat horogra. Ez igazán jó lenne, hogyha egy szebb ponttyal tudnánk zárni a napot. Bár nem lehetünk elégedetlenek, hiszen viszonylag jó időnk volt, csak most arra kezdett el nagyon esni az eső. Szép őszi idő volt, nem? Tehát Igen. Szép őszi horgászatot tudhatunk magunk mögött. Mert ide is ért a halpart közelbe. Nem akar feljönni. Nem. Még határozottan tartja magát odalent. És még megy egy kört. A másik oldalatra, hogy ne kelljen a boton átemelni a Igen, jó ötlet. Ó, Tomi, ez szép. Igen, azt a mindenit. Ez valóban egy jó ponty. Először sikerült megpillantani, de még mindig képes karikába hajlítani a botot. Nézd csak, most talán. Ez az. Gratulálok, Tomi, szép ponty. Köszönöm. Ez a hal is a hibrid metód pelletre érkezett, ez a finom kis csali tetszett meg neki, azonban nem szabad elfelejtkezni róla, hogy a ma bemutatott termékek mellett megjelent egy céltudatosan nagyhalas horgászoknak készített termékkör is a kék fúzió koncepciójában. Ezt Haskó Tamás és Kerekes Ernő már részletesen bemutatta a Nagy pontyok nyomában 15. részében. Be szeretném mutatni a kék fúzió palettát, ami a 2017-es évtől egy taggal fog bővülni. Ugyanúgy megtalálható a palettán a 800 g-osból az oldódó főzött, megtalálható még főzött pop-up, oldódó levegő, itt van mellett a nagyméretű wafters csalizóbojli, ez 24 mm-es, következőkben a bevonatos csalik jönnek, ami ugyanúgy megtalálható főzött, illetve oldódó kivitelben, illetve a különlegességnek számító, boilie in dip névre hallgató, dippes csalizóbojli, valamint elengedhetetlen kárdip. Itt van mögötte a paszta is, itt van még a kárbszirup, és végül, de nem utolsó sorban, a 2017-es újdonság, a Haldorado Record Carb Stick Mix, ami a későbbiekben még részletesen be lesz mutatva. Gyönyörű zárása voltál a napnak. Tér vissza szépen az otthonodba. Ennek a horgásznapnak is eljött a vége. Szerintem a szeszélyes időjárás ellenére nagyon szép napunk volt. Hogy érezted magad, Csipi? Fantasztikus volt, nagyon jól éreztem magam, és annak ellenére, hogy a ruhám megint vizes lett a közös horgászatunk alatt, azért egy szép késő őszi horgászatot zártunk, és a számos szép ponty közt azért beugrott egy termetes példány is, ez külön megkoronázta ezt a napot. Úgy bizony, tényleg nagyon szép hal volt. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívásom. Én köszönöm, egy élmény volt.